Here we are, and the energy starts to flow on this full moon day. Hello, everyone. And you can say hello, and you can say where you're from for today's event, please. Kérlek, köszöntsétek egymást, és mondjátok, honnan kapcsolódtok. And so the first person we see is Francesca, and she says she's an Italian still in Greece. Az első, akit látok, az Francesca, aki olasz, de most Görögországból kapcsolódik. Big attendance today. Usually I will say everybody's names, but this is a little bit different. So if you would, you're welcome to read the names. Oh, I see Bettina is here. Good to see you here. No, I can't help it. Alexei is here. Ma egy nagyon nagy alkalmunk van, nem tudok minden nevet felolvasni, de azért néhányat igen. Absolutely loving us. I love seeing your names. You know what happens when I Nagyon szeretem olvasni a neveteket, tudjátok, mi történik ilyenkor. I get to watch the energy come into a stronger coherence. It's wonderful. Az energia egyre erősebb koherenciában érkezik, ezt látom. So thank you so much for writing your names, where you're from, saying hello to one another and to us here. Úgyhogy köszönöm, hogyha beírjátok a neveteket, és hogy honnan kapcsolódtok, egymást is köszönthetitek. Oh my goodness, this is great to see you here. So we have those that we've been working together for a long time. Vannak köztünk olyanok, akikkel már régóta dolgozunk együtt. And we have those who are just starting with us today. És vannak olyanok is, akik újak ma. So here we are, we're going to ride these waves of this full moon. A teli hold hullámait lovagoljuk most meg. We are doing a Phoenix spiral energy session today. Főnix spirál energia hangolást végzünk. And what we're going to do with this session is I'm going to ask that your focus be on you defining more of who you are. Kérlek, hogy arra fókuszálj, hogy szeretnéd magad definiálni. For you to get ready to take your next steps. És légy készen arra, hogy a következő lépéseket megtedd. We are always doing that. That's part of the process of life. Ez az élet része, mindig ez történik. But every once in a while we have some extra help. There's a message from the universe that says now. De néha bejön egy kis extra plusz segítség az univerzumtól, ahogy azt mondja, hogy most van erre az idő. És ez is egy ilyen nap. So I would tell those of you here, I am not an astrologer. Elmondom azt nektek, hogy én magam nem vagyok asztrológus. But I absolutely love paying attention to the waves and understanding some of what's happening in the moment from those astrologers who post and talk to us all the time. De nagyon szeretem elolvasni a neves asztrológusok bölcsességeit. So good to see each one of you here. Nagyon jó mindannyiótokat látni. I'm looking at the chat box over here and I'm looking at your names at the same time and feeling your energy. Nézem az energiát, és érzem az energiátokat is. But the way this works is that I will begin to work with the energy moving through the body, and I will start to see the energetic patterns that we're co-creating together. Meg fogom nézni az energiát, a mintákat, ahogy a testen átáramlik, a mintákat, amiket együtt teremtünk. Ezt mindig, mint mindig, most is a végtelen szeretet energiájában értelmezem. Lefordítom, úgymond, a lehető legjobban. And resonate and recalibrate according to your inner wisdom. Ti pedig erre a saját belső bölcsességetekkel összhangban válaszoltok. Always know you are saying yes to yourself and your original source, your original being. Mindig te mondasz igent önmagadnak, az eredeti önvalódnak.
And so I believe that most of you know that everything that I do, it's based in my experience of the energy of love, infinite love, no beginning and no end. Bármi, amit teszek, a végtelen szeretettel kapcsolatos, megtapasztalásommal kapcsolatos. That love is part of each one of us. Ez mindannyiunk része. And we are here evolving to bring more of that energy of infinite love here into our lives. És mi is szeretnénk ebből egyre többet behozni az életünkben, a végtelen szeretet energiájából. And into this world. És a világba is. And each one of you, the invitation for you is to be an evolutionary. És számotokra is a meghívás az, hogy evolúciós lények legyetek. For you to be the best evolutionary that you are according to your inner wisdom. Hogy a lehető legjobb evolúciós lény lehess. And it gives me great joy to see the community we've been building online, where we support one another. És nagy öröm számomra, hogy az online közösségünket építkezni látom. Where we encourage one another to be as bright and as strong as we can be. És arra bátorítjuk egymást, hogy olyan sugárzóak és erősek lehessünk, amilyenek csak tudunk. So, I assume you are in agreement with all of that. Gondolom, hogy ti is egyetértetek mindezzel. And we all may have some different belief systems. However, the energy of infinite love. Valószínűleg többféle meggyőződési rendszerünk van, de mindannyian azt szeretnénk folytatni, hogy egyre jobban azokká váljunk, akik vagyunk. Ez egy nagyon jó egyetértés mára. Mély levegő. Again, reading your names, loving each one of you. Some of you I recognize and can see right away. I remember you. Ahogy látom a neveket, többeteket rögtön megismerek. And some of you are brand new. És vannak persze olyanok is, akik vadonatújak. And so together we calibrate. És együtt kalibrálódunk. Let us say hello to Graciela. Graciela will be here today to translate the chat box. To let us know what you're saying. Üdvözöljük közben Gracielát, ő fordítja a chat falat. Hola, Graciela. Hola a todos. Hi, everybody. Nice to be here. Muy lindo estar aquí. Nagyon jó itt lenni, mondja ő is part is. of our Phoenix team. We all work together. Ő is a Phoenix team tagjaként együtt dolgozunk. Thank you so much. Much appreciated being here. And Mom is doing better and better? Your mother is doing better? Yes, thank you. Oh, good. We're so happy to hear that. Örülünk, hogy édesanyád jobban van. And then we want to say hello and thank you to Barbara. Thank you for being here, Barbara. Köszönet Barbarának is a jelenlétért. A wonderful full moon day, and Barbara also is part of the Phoenix team and works also. Csodás teliholdi napunk van, és természetesen Barbara is a Phoenix csoport tagja, és vele is együtt dolgozunk. So much. And then I want to say thank you to David for today's platform. We get everything ready. Köszönet Davidnek is, hogy a technikai fórumunk működik. He too is part of our team that meets every week. Ő is a tímünk tagja, akivel mindig szintén hetente találkozunk. Thank you to Michael and also to Kathy for all the work they do. És ugyanúgy szeretnék köszönetet mondani Kathyért és Michaelért is, hiszen ők is segítenek. My husband Stephen. És nem utolsó sorban pedig Stephennek, a férjemnek. Continues to make progress. We're doing well. Ő is folyamatosan fejlődik a jó irányába. Folyamatosan új formák, új módokon tanulunk szeretni. And actually, in this, many of you are part of the Phoenix team as we continue to grow and build together as much or as little as you'd like to be. Mindannyian, akár mindenféle formában vagy mértékben, szintén a Phoenix tímünk tagjai vagytok persze.
My middle name Phoenix comes from the time that I did apprenticeship with Little Hawk, and she gave me that name. A középső nevem a Főnix, abból az időből származik, amikor She is a Lakota pipe carrier. Amikor egy lakota indián főnökasszonnyal dolgoztam együtt. Szerettem volna megtanulni az én országomnak a benszülöttjeit is, és ezért tudom ezt mondani teljes szívből, hogy tisztelem a Főnixet, aki benned lakik. Meséld el, hogy hányszor támadtál fel újra és újra te is. Ma pedig egy ilyen plusz energia löketünk van, amiben részünk lehet. And actually the whole series for the moon and you between now and the end of the year. És igazából az egész sorozatunkhoz is, a Hold és Te című sorozathoz. This has a lot to do with expanding the vision, becoming very clear on the vision for these next years of your life. Ez arról szól, hogy kiterjesszük a víziót, hogy tisztában lássunk az életünk elkövetkező lépéseiben. Nagyon sok a dolgunk most és 2023 között. But each one of us are building our lives in new conscious ways. De mindannyian új és tudatos módon építjük az életünket. And this is going to make a very big difference for us personally and collectively. Ez pedig nagyon sokat fog jelenteni számunkra egyénileg is, de ugyanúgy kollektív értelemben is. Nagyon sokan jelentkeztek a mai hangolásunkra. And as we continue to work with developing our vision through to the to the end of the year and into next year, és ahogy tovább dolgozunk a víziónkkal az év végéig és egészen az új évbe felé vezető úton is, azt fogjuk észrevenni, hogy 2019 lesz az az év, amikor egy nagy ugrásban lehet részünk, és jobban gyakorolhatjuk azt, ahogy szeretnénk valójában élni az életünket. Végre itt az időnk. És ahogy továbbra is látom a neveiteket, ezt a nagy szeretet energiát érzem épülni. So I would like to take a quick look at the lattice. For those of you who have not seen the lattice before, I have just a few slides. Szeretnék egy kicsit ránézni a hálóra, főleg azok miatt, akik még nem láthatták. I've had a tremendous amount of experience with the energy of the field, that energy that connects all of us. Nagyon nagy megtapasztalásom volt azzal a térrel vagy mezővel, ami mindent összeköt. And one of my biggest experiences with the field was being able to lift up the fibers of light and energy in that field. Az is az egyik legnagyobb tapasztalatom az, hogy fel tudtam a huzalokat bontani, és itt láthattam ezeket a mindenféle matematikai egyenleteket, számításokat. However, I'm not very good at math, so I put the fibers back. És azt mondtam, hogy ez mind nagyon-nagyon szép, de mivel én nem vagyok jó matekból, ezért szépen visszatettem a húzalokat. Ezután tapasztalhattam meg a végtelen szeretetet a kezdet és vég nélküliségben. After 15 years of great confusion from all that love, I experienced the energy of the lattice. Majd 15 évnyi mindenféle káosz és összezavarodottság után tapasztalhattam meg a hálót. Nézzünk meg néhány képet ehhez. There we go. Good. So today, just to make sure you know that where you are here and now, we're having our full moon event, and it is Monday, September 24th.
Tehát itt vagyunk ma, ha esetleg nem tudnátok pontosan, hogy miben is van részetek, szeptember 24-én. Legyünk annyira érintkezésben a valósággal, amennyire csak tudunk. Megmutatom a hálót. Így látom a koronaközpontotokat. There are these fibers of light and energy, and there are these figure eights moving constantly. Itt vannak a fény és energiahúzalok, valamint a 8-as mintázatok, amik állandóan mozgásban vannak. And whether these fibers of light are a toroid and the figure eights are nesting toroids, this is what I see. És akár tóruszokként is lehet rájuk nézni, én ezt látom. And what I know is that the field, science is beginning to understand that our mind is not just connected to our brain, it is connected to this field of energy all around us. És a tudomány is elkezdi már azt látni, hogy az agyunk is, tehát hogy nem csak a gondolataink nem csak az agyunkhoz kötődnek, hanem a körülöttünk lévő mezőhöz is. A háló maga pedig az idegrendszerünk és a szimpatikus idegrendszerünk kiterjesztése. Ez az energiaanatómiánk rendszere, amely képesít igazából arra, hogy a mezővel tudjunk kommunikálni. Hogy kommunikálni tudjunk a mezővel, valamint be tudjunk fogadni információkat is onnan. Akkor is ez végbe megy, ha tudatosítjátok, vagy ha nem, akkor is. So you are able to receive the information, translate it with greater accuracy and communicate stronger. Ez abban segít, hogy a koherenciával átítatva ezt az információt nagyobb precizitással tudjuk befogadni és értelmezni. Itt a következő kép. And so here's more of the lattice that you can see. The energy is constantly moving, constantly interacting. Ahogy látjátok, az energia állandóan mozgásban van, állandóan interaktív igazából ez a szó rá. And we have many of these examples of the lattice in video so that you can see it moving. Vannak videók is a hálóról, ahol mozgásában is lehet őket látni. This is the universal calibration lattice. Ez az egyetemes kalibrációs háló. Indeed. And I think I did see, so this is what we're doing today. Tehát ez a mai alkalmunk. And we're going to continue working with the cycles of the moon in the coming months. És a holdciklusokkal fogunk tovább dolgozni a következő hónapokban. And I did see somebody was talking about math being everything, but I didn't see who said that. And yes, I know. Közben látom a matematika, But I'm grateful az that I was univerzum given the nyelve. formula in the energy of infinite love that seemed to work better for me. Számomra a végtelen szeretet energiája jobban működött, azt jobban értettem. Ezt a csodálatos koherencia energiát építitek továbbra is. So this is an Aries full moon. Ez tehát egy kósban lévő telihold. And it was interesting, with this full moon, we may find that we will go deeper for the courage for our next step. Ebben azt találhatjuk, hogy bátrabbak lehetünk mélyebbre hatolni a következő lépéseinkhez. So some of you, you'll know and you'll be very aware of what you want to do next. Tudatosítani fogjátok, és azzal kapcsolatban, hogy mit szeretnétek tenni.
Lehetséges, hogyha esetleg kétség áll fenn, akkor kisebb lépésekben lehet haladni. This is so beautiful. Each one of you, you're showing the energy of your solar plexus. Mindannyian a napvonat központotok energiáját mutatjátok. It's in this sense of self. Az önvaló érzetben van benne. This great, it's an integration of ego and a transformation to be in alignment with the original resonance of who you are. Ez az ego integrálása és az önvaló érzet átalakítása tulajdonképpen, hogy az lényed eredeti rezonanciájával összehangolódj. Energy of self-worth and self-love. You are able to become more of who you are. Az ön értékelés és ön szeretet energiájában képessé válsz többé válni abból, aki vagy. And again, as I look at the chat box and I see all your names, and we are honoring each other and encouraging each other. És látom, hogy a chat falon is egymást támogatjátok, egymásnak adtok tiszteletet. To become more of who you are. Hogy többé váljatok abból, akik vagytok. Angelis, that's very well written. I do have to read this. El kell olvasnom, amit Angelis ír. She says, may our universal presence bring our best potential to our present moment with focus and purpose in the energy of love. Azt mondja, hogy az egyetemes jelenlétünk legyen az, amely behozza a legjobb potenciálunkat a mosti jelenlegi pillanatba, fókusszal és céllal, a szeretet energiájában. Ez azt jelenti, hogy ugyanúgy önmagadat szereted ahhoz, hogy másokat is szeretni tud. Ezt már tudjuk. Ez inkább arról szól, hogy gyakorlatba helyezzük. És ha gyakorlunk valamit, mi történik? Egyre jobban azzá válsz. So there's a little bit more I wanted to understand about the energy of this full moon. Van itt még valamit jobban is szeretnék megérteni a teli holddal kapcsolatban. Remember, as you make the world, your world a better place, you are also making the collective world a Ne better place. feledjétek, hogy ahogy a saját világotokat jobbítjátok, akkor a kollektívben is tükröződik. And that sense of self, the energy is already moving. I haven't actually officially started the session, but apparently the session is starting without me. Az energia pedig áramlik, és bár még el sem kezdtük a hangolást, már a hangolás elkezdődik nélkülem is. Because the energy is already rising up through the heart and you're transforming everything with this infinite love. Mivel az energia már felemelkedik a szíven át, és ez mindent átalakít. This is another big step on the path of self-mastery, self-presence. Ez egy újabb nagy lépés az önvaló mesterré válásában. You have an opportunity to develop your identity some more under this particular wave and from this moon cycles to come. Itt a lehetőség arra, hogy egyre jobban az identitást is kifejleszthesd ebben a holdciklusban és az elkövetkező holdciklusokban is. Megkérdezheted önmagadtól, ez tényleg az, amit valóban akarok? And how is it that you can co-create this in your life? És hogy lehet az, hogy ezt valóságteremtheted az életedben? Once again, the energy of bravery, commitment and courage shows. És megint csak a bátorság energiája megmutatkozik. And so, let us begin our session. Let us touch one another wherever we are. De kezdjük is el az alkalmunkat, és érintsük meg egymást egy kicsit jobban, bárhol is legyünk. And together, if it feels comfortable to you, you may affirm this. És ha jól esik, mondhatod velünk. In the energy of infinite love. A végtelen szeretet energiájában. I am alive. Élő vagyok. I am electrical. Elektromos vagyok. I am transformed. Átalakító erejű vagyok. Taking a breath, you may place your hands on your heart, touching your body. In this area, the touch is always important.
Vegyetek mély levegőt, és tegyétek a kezet a szívre, megérintve a testet, ez mindig fontos. Take a deep breath and you may affirm. Megint mély lélegzet, és mondj. I am aware. Tudatában vagyok. The energy of infinite love. A végtelen szeretet energiájának, amely ott van testem minden sejtjében, in every layer of my DNA, DNS-en minden rétegében, in every light fiber of my és lényem minden fényhúzalában. And then if you'd like, as we meet in that place where time and space, we're beyond time and space, and we're meeting on another level energetically. És azon a helyen, ahol nem számít a tér és idő koordináta. Let us honor one another. Adjunk tiszteletet egymásnak. And let us affirm. És mondjuk ki együtt. I am aware. Tudatában vagyok. That the energy of infinite love. Hogy a végtelen szeretet energiája. Is in every cell of our bodies. Ott van testünk minden sejtjében, DNS-ünk minden rétegében, és lényünk minden fényhúzalában. Beautifully done, everyone. Nagyon csodásan végeztétek. So we're working with a phoenix spiral today. Tehát főnix spirált végzünk ma. And so we begin with our focus in the area of our heart. És a szív területére fókuszálunk először. Let's take a good look at the pattern that we present together as we are recalibrating. És nézzük meg ezt a mintát, amit együtt valóságteremtünk. We speak to one another through our universal calibration lattice. Együtt egymáshoz beszélünk az egyetemes kalibrációs hálón keresztül. És ahogy átkalibrálódunk ebben az energiában, mindannyian a saját belső bölcsességünkkel összhangban. Megmutatkozik bennünk és a kollektívben is. This beautiful, coherent pattern that is filled with wisdom and compassion. Ez a csodálatos energia minta, ami koherenciával, végtelen szeretettel, együttérzéssel van tele. És ahogy együtt dolgozunk ezzel, a mintával összehangolódások történnek. Your whole being confirms the energies of clear guidance, clear support, clear presence. Teljes lényed megerősíti azt, hogy tiszta jelenlétben vagy. As you honor the energy of wholeness within yourself, you are honoring the energy of wholeness in everyone else. És ahogy önmagadban megtiszteled a jelenlétet, úgy a mások jelenlétében is ezt tiszteled. You are building new spheres of reality that are possible with this wisdom and compassion. A valóság új szféráit teremtjük, amelyek most lehetségesek ebben az együttérző szeretetben. És ahogy ezt a képességet növeled, te is egyre erősebbé válsz. Ez az erő pedig másokat is inspirál körülötted. So we begin with this beautiful pattern in our hearts today. Ez a csodálatos minta mutatkozik meg a szívünkben. Now let's spiral down from the heart to the solar plexus, to our sense of self. De lépjünk tovább spirálisan a napvonat központunkhoz, az önvaló érzetünkhöz. Place your body on, or place your hands on your body in the area of your solar plexus. És ha jól esik, tedd a kezed a napvonat központodra. And the pattern you present shows that you are ready for transformation. Azt mutatja ez a minta, hogy készen állsz a transformációra. That you are willing to bring forth new expressions of yourself that will be very beneficial
és hogy készen állsz önmagad újabb kifejeződéseire, és ezek nagyon jótékony hatásúak. Jótékonyak önmagad számára egyénileg, de ugyanúgy a kollektív számára is. With your permission, I would like to do just a little bit of clearing here from the solar plexus, because these energies are very deep. Engedélyetekkel egy kis tisztítást szeretnék végezni itt a napvonat központnál, mivel ezek az energiák nagyon mélyek. And just in case there's a little bit of holdback, I'm seeing some things deep under the ribs here. Let's just clear a little. És ha lenne bármi visszatartó erő, amit érzékelek itt a bordák alatt. One more, please. That's nice. There's nice opening all the way through the being. Még egyszer, nagyon szép nyitás történik végig. Give yourself permission to be more present, more of who you are, please. Adj magadnak engedélyt, hogy jobban, nagyobb jelenlétben itt légy, kérlek. From here now I would ask you to focus in your high heart area. So we've gone from the heart to the solar plexus, and now we're spiraling up to the high heart area. Most pedig tovább körözünk a spirállal, most felfelé a magas szívközpontig, a napvonatból. And immediately you bring forth the intelligence of your heart, and it expresses as an individual. A szív intelligenciáját hozod innen elő, amely egyénként mutatkozik meg. Ez pedig egy kollektív energiát, amit együtt teremtünk, mutat. So as the intelligence of the heart becomes more active and you can hear the guidance of your own being more és ahogy a szív intelligenciája egyre aktívabbá válik, és meghallhatod tisztábban saját lényed intelligenciáját is. We are able to encourage one another to continue to grow in the intelligence of the heart. Így egymást is tudjuk támogatni abban, hogy növekedjünk a szív intelligenciájában. Energetic pattern, it strengthens our vision to see what's possible for each one of us. Ez a minta pedig azt támogatja energetikailag, hogy meglássuk, mi a lehetséges mindannyiunk számára. And in this way we are able to create the energy of support and abundance and the energy of success with that which we choose to do. Így pedig megteremthetjük a támogatás, a bőség és a siker energiáját is. For so many years I have said, let us think with our heart and feel with our mind. Sok éve mondom, hogy gondolkodjunk a szívünkkel és érezzünk az elménkkel. Each one of us, this pattern shows, each one of us is aware that we have an individual expression that also leads into the universal energy of wholeness. Mindannyian tudatában vagyunk annak, azt mutatja ez a minta, hogy megvan a saját egyéni kifejeződésünk, de ez az egyetemes kifejeződéshez is oda vezet. Picit hadd nézzem meg még jobban. Yeah, we're developing more skills to understand what does it mean to be an individual and part of the unified field. És azt fejlesztjük ki, egyre több készséget fejlesztünk ki, hogy ennek az egységes mezőnek a részei is legyünk. There is a beautiful energy of evolution, and some of the old some of the old ways we defended ourselves are releasing now. Hay una hermosa energía de evolución. A fejlődés energiája jelenik meg, és az, hogy régi fajta korlátok oldódnak ki. Con lo que nos hemos defendido. Y al liberar ez a megszabadulás, ez a védekező mechanizmus megszabadulás. Ha lenne egy kis védekezés ott. This is my standard joke with myself, you may use it too. Ez egy standard vicc a magam számára, de te is nyugodtan használhatod.
It is important that we always retain the ability to laugh at ourselves. It makes the evolution go so much faster and easier. Fontos, hogy megtartsuk azt a nevető képességünket, hogy magunkon nevessünk, így a fejlődés is gyorsabban So happy történik. to see how quickly we are developing. The next pattern, we're going to look at the base of your spine and the sexual creative center. So we spiral down. Most pedig spirálisan lefelé haladunk a kreatív és a gerinc alapi központokhoz. De la espina dorsal y el centro sexual creativo, así que hacemos una espiral hacia abajo. Yeah, very good. The energy is moving all the way through the body and up through the spine. Az energia pedig a felfelé halad a testen át, és a gerincen át is. Oh, this is nice. I like this pattern. And if I'm translating it right, and I think I am, nagyon tetszik nekem ez a minta, és ha jól értelmezem, you know the importance of the laughter to help you release judgments. Fontos a nevetés, mivel ez segít az ítélkezést elengedni, ha esetleg lenne valami ilyesmi ott. Of yourself or others. Akár magad, akár mások fölött. Yes, Oli, we are laughing our negative egos away. Így van, Oli. A negatív egónkat nevetjük, hogy eltűnjön. These energy patterns and the collective that we're making here today, I knew it would be a celebration. Tudtam én, hogy itt ünneplés fog zajlani, a minták már erről beszéltek. But I didn't know it would tickle my soul so much. De nem gondoltam, hogy ennyire megcsiklandozza a lelkem. So yes, Agoritza, our mantra can be just in case. Így van, Agorica. Az energiánk arról beszél, hogy esetleg, ha így lenne. Let me see if there's any. So base of spine, sexual creative, energy rising up through the spine in a nice supportive pattern. Tehát a kreatív központ, gerinc alapi központ, az energia felfelé halad támogató energiával. So as we work with these patterns, and I've said to you, we're going to continue to work with our visions of what is possible for us now. És továbbra is a víziónkkal dolgozunk, azzal kapcsolatban, hogy mi a lehetséges most számunkra. There's just within the front of the lattice, there's new spheres of potentials that are showing themselves that were not there before. A háló előttünk lévő részében új gömbök jelennek meg, amik eddig nem voltak ott. New creativity. Újfajta kreativitás. Beautifully done, everyone. Nagyon csodásan csináljátok. So, from the base of the spine and the sexual creative center, let us focus now in the area of our throat. Most pedig a kreatív és gerinc alapi központoktól menjünk felfelé a torok területére, felfelé. Are you there, Graciela? I think we have Barbara ahead. Oh no, Barbara, you're going to another time-space coordinate. Közben Barbara egy másik időtér koordinátába, de nem, közben visszajött. It had stopped for a few minutes. Connection's good? Connection looks good, yes. Okay, all right, let us continue. Good. Folytassuk. Take a breath, everyone. Vegyetek mély lélegzetet. And as I look in the area of the energy of your throat, it's a beautiful, strong, powerful pattern. Ahogy a toroknál lévő energiát nézem, csodálatos, erős minta az, amit látok. How many years have we been working with what it means to speak our truth? Hány éve dolgozunk már azzal, hogy az igazságunkat kimondjuk. And it's bright and strong, and practice speaking your truth even more because there's clarity and focus that you have now developed. Továbbra is folytasd az igazságot kimondását. Gyakorold ezt. Mivel itt még inkább tisztaság fejlődik ki. És azt is érzem közben ebben a mintában, hogy öröm van ebben a mintában.
Egy nagy kibontakozás zajlik, amiben részt veszünk. And sometimes it looks a little messy and like, are we really doing it? Néha ez zavarosnak tűnik, és azt kérdezzük, hogy tényleg csináljuk ezt? But this is the first time I have seen so much balance and healing within the area of our throat. De sok idő után most látom először, hogy ekkora nagy tisztaság van itt a toroknál. And the pattern is showing me this, and here's the message. A minta pedig azt mutatja, ezzel az üzenettel jön. This is happening today because we are mastering what it means to be individual. Ez azért történik ma, mert mesterévé válunk annak, hogy mit jelent egyénnek lenni, and also what it means to be a unified whole. És azt is, hogy mit jelent egységesített egésznek lenni. Okay, there's a little bit of, again, may I have permission to work a little bit with the energy here in the throat, and actually even the high heart is showing a release. Megint csak hadd kérjek engedélyt arra, hogy tisztítsuk egy kicsit a torok területén, és ugyanúgy a magas szívközpontnál is kioldódni szeretne valami. És hadd emlékeztesselek arra titeket, hogy mindig a belső bölcsesség szerint reagáltok erre. Következő hónapokban, ahogy a holdciklusokkal dolgozunk, there is the energy of the divine diplomat you are aligning with. Az isteni diplomata energiája az, amivel összehangolódtok. How to be diplomatic in a world where many are just waking up. Diplomatikusnak kell lennünk egy olyan világban, ahol nagyon sokan most ébrednek. You're going to find yourself in greater peace with where things are in the moment. Te vas a encontrar en un lugar con egy olyan helyen fogod találni magad, ahol nagyobb békében leszel azzal kapcsolatban, hogy állnak a dolgok a világban. És kész leszel a következő ciklusra. Tetszik nekem ez. Nagyon csodás, kellemes meglepetés ezt az energiát látni. Most pedig a két kezet a térdekre helyezzük. A szívnél kezdtük tehát. We spiraled down to the solar plexus. Aztán lefelé haladtunk a napvonat központhoz. Then we spiraled up to the high heart. Aztán felfelé spirálisan a magas szívközponthoz. Then we spiraled down to the base of the spine and the sexual creative. Utána pedig lefelé a gerincalapi és a kreatív központokhoz. Then we spiraled up to the throat. Utána felfelé a torokhoz. And now we spiral down to the most pedig lefelé a térdekhez. In the energy of infinite love, let us take a look at the pattern we create here. A végtelen szeretet energiájában tehát nézzük meg a mintákat, a mintát, amit itt teremtünk. So this is acknowledging the energy pattern you're showing is you're still working with creating harmony through relationships and flexibility. Azt mutatja a minta, hogy még mindig harmóniát teremtetek a kapcsolataitokban. You already know this. Ezt már tudjátok. What is being shown here is that in your flexibility, you will be able to help relationships become much more balanced. De azt is megmutatja ez a minta, hogy a rugalmasságotokban a kapcsolatok nagyobb egyensúlyt kapnak. There's a little bit of tiredness, so there's a little shifting of a pattern I would like us to do here. Szeretnék a mintában egy kis változtatást végezni, mert úgy érzem, hogy van itt egy kis fáradtság. I know I say this from time to time. Tudom, hogy időnként ezt mondom. Be aware that you do not pick up other people's conflicts. Légy tudatos arra, hogy mások konfliktusait ne vedd magadra. Allow people to have their opportunity to grow.
Hagyd meg a másiknak, hogy legyen alkalma You can stand növekedni. by them as we stand by each other here. Mellettük Puedes állhatsz, pararte al ahogy lado mi de la is itt persona, como egymás nos paramos mellett aquí los állunk. unos al lado de los otros. And as the light becomes stronger, each being can see more clearly where they can balance more. Y a medida que la luz se vuelve más fuerte, cada ser puede És ver ahogy a con fény mayor növekszik, claridad dónde puede equilibrarse más. Now, many of you, I'm seeing the changes around the knees, and you may feel some cooling energy here. En algunos de ustedes veo los cambios en las rodillas y puede que tengan algo de a energía térdekben fresca. közben változást lehet érzékelni. I'm just going to ask, I want to, yes, it's definitely time for the change. Mindenképpen a változás el ideje ez momento most. de un cambio. We don't always have to agree. That's not what we're looking at here. Nem kell mindig Y no siempre egyetértenünk, tenemos que nem estar de ez acuerdo, áll no es most eso lo que estamos előttünk. mirando aquí. It's to agree to disagree. Ez acordar, megegyezni estar en abban, desacuerdo. hogy lehet And nem Maria reminds egyetérteni. us of the compassion, neutrality, and trust. És ahogy Mária emlékeztet minket, Y como nos recuerda együttérzés, María de la compasión, la neutralidad y la pártatlanság confianza. és bizalom. Beautiful. Hermoso. Csodás. Okay. I know I'm missing some of the great comments you're making here. Let me see if I can. Tudom, hogy közben nem tudok figyelni itt a csodás kommentekre. The energy patterns you're producing are very, very strong. Ezek az energia minták Los nagyon patrones de energía que erősek. están produciendo son muy, muy fuertes. Okay. Let's go a little further. Vamos un Menjünk poco egy más kicsit allá. tovább. Right, and Oli says the other side of the coin, our inner conflicts are reflected in our outer relationships. Y Oli habla Oli del pedig otro azt lado de mondja, la hogy moneda, az donde érem nuestros másik conflictos oldala pedig internos az, se hogy a reflejan saját belső en nuestras konfliktusaink relaciones externas. And a now when we külső present this, it kapcsolatainkban gives us an opportunity to reflektálódnak. recalibrate so we can bring greater balance to what we're doing and healing. És ahogy Y most que cuando vemos esto tenemos átkalibrálódunk, la nagyobb, oportunidad de recalibrar y poder traer mayor equilibrio nagyobb y también egyensúlyt mayor hozhatunk sanación. mindebbe And so we bele. go from the knees to the area of the third eye, and the pattern is exquisite. A térdektől pedig felfelé haladunk a harmadik szemig, a minta We are doing pedig some nice csodás, house cleaning különleges. today in our energy field. We're cleaning a few things up. Estamos haciendo una Az linda limpieza de energiamezőnkben casa en egy kis nuestro tisztogatást campo végzünk itt ma, energético. sok mindent kitakarítunk. So it's not that we're being negative. We're saying, oh, look at this and look at this, and now listen to this part. Y Nem no es que vagyunk estamos negatívak, siendo csak azt negativos, mondjuk, sino que hogy decimos, nézd bueno, meg miren ezt, esto, nézd miren meg lo azt. otro, y ahora escuchen esta parte. We all have parts that we know are missing, and we want to bring those parts through for completion. Mindannyian tudjuk, hogy vannak Todos olyan sabemos que részeink, tenemos amelyek partes még que faltan, hiányoznak, queremos és traerlas ezeket para una szeretnénk completitud. behozni. And what you are showing is there's an alignment. This energetic pattern is, we're in the third eye, and it's filling in a place that brings in more personal power and self-respect. Y acá en esta Itt ebben alineación az que estamos en el tercer összehangolódásban ojo, pedig estamos en un lugar donde trae olyan hely mayor mutatkozik meg, poder personal y amely a respeto. nagyobb személy erőt I know that képviseli. some, just in case, Tud- some may be a little tired. Tudom, hogy vannak Y olyanok, akik algunos esetleg pueden estar fáradtak, un poco cansados, solo en caso de que haya alguno. And I'm not making fun, please understand that. I'm just acknowledging. Sometimes we do get a little tired with all the changes. és nem viccelődöm No me quiero ezen, reír de mindannyiunknak esto, vannak solamente olyan lo estoy reconociendo, időszakai, porque a veces amikor nos kicsit cansamos de elfáradunk. todos los cambios. However, there is a place where there is a completion of the cycle and the building of the new pattern for the next level of energies. De most itt egy Sin olyan embargo, hay hely, una ahol ezt a ciklust be lehet del fejezni, del ciclo y una construcción de las nuevas és az új energías. energiákat And there pedig was laughter, építhetjük. and I was told that I just described regeneration and rejuvenation, which is what we are all in for now. Y sentí És risas, y se me dice nevetést que érzékeltem, acabo de és descubrir azt mondták, que la hogy regeneración y el a rejuvenecimiento, que es lo que az estamos új, Everything újra so a bright. regenerálódás, megfiatalodás tan idejét What I'm seeing is éljük. that what we're working with now is for the patterns to become clearer, a little bit sharper.
in their development. Ezek a minták pedig élesebbé válnak, ahogy fejlődnek. Haciendo que los patrones se vuelvan más claros, un poco más agudos en su desarrollo. This looks really good. There's definitely the new energies and the new regeneration here for each one of us. Nagyon-nagyon szépnek látszódik, ez mindenképpen ez az új energia regenerálódása. And from the third eye we go to your feet. So we're going to spiral from the third eye down to the feet. Most pedig a harmadik szemtől lefelé haladunk, spirálisan a lábfejig. And before I even knew we were going there, I see a word that represents roots or grounding that is here. És még mielőtt ezt kimondtuk volna, már is azt a szót láttam, hogy gyökerek vagy földelés. And there is more clarity to stand in your truth. Nagyobb tisztállátás van abban, hogy az igazságodban megállj. More honesty in your presence. Nagyobb őszintesség a jelenlétedben. This is the beautiful wave of invitation from this full moon today. A teliholdnak ez a csodás meghívása számunkra itt ma. This is where not only do others get to know you better, but you get to know yourself better. Nem csak mások ismerhetnek meg jobban, hanem te magadat is. Logran conocer mejor, sino que tú también te logras conocer mejor a ti mismo. So beautiful. Annyira csodás. Tan hermoso. And your presence in this state of being is very important during this time of change. És a jelenlétünk ebben a változó időben pedig nagyon-nagyon fontos. Each one of you makes a difference. Each one of you matters. Mindannyian számítotok. Cada uno de ustedes importa. Mindannyian fontosak vagytok. Indeed, Francesca, through the lattice and those figure eights, we are impulsing love through the collective. És valóban, Francesca, a 8-as mintázatokban és a hálóval szeretetet közvetítünk kifelé. Francesca is saying we also bring back a larger amount of the energy of love from the collective. És úgy folytatja tovább, hogy ugyanakkor a szeretet nagyobb energiájából nagyobb mennyiséget hozunk be felé is. That pattern is so beautiful. That big sigh, it's like being in love. Olyan csodás ez a minta. That energy of being in love. Hogy ez a nagy sóhaj olyan volt, mintha a szerelem energiájában lennénk. This is what we are generating and we become supported by, and the new energies and the new ways are born. Ezt az energiát generáljuk, és az új módok ebből születhetnek meg. And so now we come to the crown center. We spiral up from the feet to the crown. Most pedig a lábtól felfelé haladunk a korona központig. This pattern that says greater knowing, greater wisdom. Itt jelenik meg a nagyobb bölcsesség, a nagyobb fejlődés, nagyobb tudás, bölcsesség. You may feel some movements of energy up through your spine. That is your energy responding. Mozgásokat észlelhetsz a gerincedben felfelé, ez az energiád. There is a delightful opening in the crown. There's points of light, 144 points of light in the brain becoming much stronger. They always will if we're on a particular path. A koronaközpontban egy nyitás történik, a fénypontok egyre erősebbek. It is part of your innate becoming much more conscious. Ez a saját veleszületettnek az egyre tudatosabbá válása. Through the crown center. A koronaközponton keresztül. Great development of your honesty, your integrity, and what is important to you. Fejlődés történik a saját integritásodban. Crown centers connecting more and more with the collective. A koronaközpont egyre inkább összekapcsolódik a kollektívvel. Increasing your ability to communicate in this energy of wholeness.
saját képességedet erősíti, hogy ebben a teljességben tudj kommunikálni. Hogy tudd azt, amit tudnod kell. Hogy tisztábban láss. Hogy túllépj azokon a konfliktusokon, amiket ez a világ prezentál. És hogy belépj abba az energiába, ami a bölcsességé és a szereteté. Szeretnék meghajolni mindannyiótok felé. So in that place where we have collected energetically, let us bow to one another. Hajoljunk meg egymás előtt ezen a helyen, ahol energetikailag kapcsolódunk. And then stand strong, stand straight beside each other. És aztán álljunk meg egymás mellett, erősen, erőben. So from the crown we will go to the center below. Aztán pedig a koronaközpontból az alsó központba haladunk. What are you feeling? What energies do you want to anchor here in the center below in this phoenix spiral? Mi az, amit érzel? Milyen energiát szeretnél lehorgonyozni az alsó központban? Talk to me. Give me some words here. Let's see what you're feeling. Adjatok szavakat itt a chat részlegben. You have torn down a lot of the old ways and you are ready to build a new. Lebontottátok a régi módokat, formákat, itt az ideje az újnak. What are you feeling? Mit éreztek? So, honesty and integrity. Honestidad, integridad. Őszintesség, integritás. New foundations in the new energy. Új alapok az új energiában. Good. Let me see, we have more here. Releasing the conflicts of family. Kioldva a család konfliktusait. Choosing how much you will be involved. Megválasztva azt, hogy mennyire bonyolódsz bele. Maria speaks of sheer empowerment. Mária az nagy megtáltosodásról Oli speaks of 144 levels of consciousness. Oli a tudatosság 144 szintjéről beszél. Itt az is megjelenik ebben az alapban, hogy az a tudás, hogy mikor maradjunk nyugalomban és mikor cselekedjünk. Szabadság, fúzió. And Wani says, I'll see this shortly, I think. Gina says, can you see what Wani has said? Paz conmigo? No, sabiduría amorosa. That's loving wisdom. Szeretetteljes bölcsesség. Thank you. We have clarity and strength from Gina. Tisztánlátás, erő. This is going a little bit slow here for me, so let me see what else we have here. Confidence. Magabiztosság. Love from Sophia. Szeretet. Oliva, faith and hope. Karen, love. Fe y esperanza, hit, amor. Szeretet. Sanjay, compassion and grace. Együttérzés. Compasión y gracia. Kegyelem. Peggy, trust and freedom. Bizalom, szabadság. Confianza y libertad. Margarita, love. Josefina, integration. Amor, Szeretet, integrálás. Roberta, presence. Presencia. Luminosity, there's so many. This is all in your center below, your foundations. This is beautiful. Ezek a ti alapjaitok, csodálatos mindegyik. Good. Self-love, prosperity, strength, courage, harmonic. Giuseppe is feeling harmonic energy. Wonderful. Harmonikus energia. Propio, prosperidad, armonía. And these energies, they have that beautiful look of roots of light.
Ez az energia pedig csodás fény gyökerekkel rendelkezik. 8-as mintázatok van, aztán a föld pedig válaszol. So this is in your center below. Ez az alsó központ. Let us take a good look now at your center above. Nézzük meg most a felső központot. Oh boy. That portal that we call the center above opens with an energetic pattern to translate. Ez a kapu itt a felső központban megnyílik. With this, translate with a multi-dimensional understanding of how things can work now. Hogy jobban tudjuk értelmezni, multidimenziósan, hogyan működhetnek most a dolgok. And yes, we reach certain points where we're asked to just go in faith. However, the understanding and this knowledge will serve us very well. Ez a tudás nagyon jó szolgálatunkra fog állni. Each one of us has a piece of the puzzle. Mindannyiunknak ott van a kezében a kirakós kis darabkája. Hologram is here. Itt a hologram. Es como que el holograma estuviera aquí. And you're adding that third laser light so you can read another part of the holographic reality. Te pedig a harmadik lézer sugarat oda teszed, hogy ezt a holografikus képet értelmezni tud. Ez az energia, amit megosztasz, You are contemporary mystics. Jelenkori misztikus vagy. You are evolutionaries. Evolúciós lény vagy. As you say yes to yourself, ahogy igent mondasz önmagadnak, you come into the new levels of contemporary consciousness. A jelenkori tudatosságba lépsz be, az új szintjeire. A lot of the old mysteries are solved. A régi misztériumokból számos már megoldódott, de lesznek újak. De a tisztállátás és tudás új szintjei a javunkra lesznek. By the time we reach the year 2023, it will be interesting to see the leap in consciousness that we can make. Mire elérjük 2023-at, érdekes lesz megnézni, ahogy a tudatosság ugrik egyet. Mert minden, amit teszünk, számít. Védj egy mély lélegzetet, és érezd magad kényelmesnek mindezzel. Mindannyian a kirakós egy darabkájával érkezünk. And I truly believe that as we learn how to put these puzzle pieces together, és hiszem azt, hogy ahogy összerakjuk ezeket a darabkákat együtt, we open up those new levels of knowledge, a tudás új szintjeit nyitjuk meg, and abilities. És a képességekét is. Very nice, Kimberly. Yes, it is. We give birth to ourselves and to one another. Önmagunkat szüljük újra, és egymást is. And as we do it in that kind of figure eight, giving birth to ourselves and one another, now we have the evolution of our species, of who we are. És így a 8-as mintázattal kapcsolatban itt a miénk lehet a saját fajunk evolúciója is. Very, very nice. Let us look at the energy through the core of our being. Nézzük meg a magenergiánk energiáját. Beautifully done. Wonderful laser-like energy. Csodálatos lézerszerű energia. And my laughter is because as soon as I look, it becomes much, much stronger. És nevetek, mert ahogy ránézek, még inkább erősödik. And it is through this spiraling of the energies and then focusing through the core of your being. És itt a spirális mozgásban, a magenergiára való fókuszálásban
that you are able to choose with greater skill and accuracy. Történik az, hogy nagyobb képességgel és pontossággal tudsz választani, hogy hová és hogyan helyezed az energiád. Being in alignment with the energy of who you are, összehangolódva annak az energiájával, aki vagy, your ability to grow, to be able to focus and concentrate in this way, a képességeid növekszik, hogy ilyen módon tudj koncentrálni, hogy a készenlét állapotába kerülhess. There's been so many changes these past few years. Annyi változás következett be az elmúlt években. The old ways dissolving, dying off. A régi formák, a régi utak kioldódnak, elhalnak, New ways being born. és az újak vannak születőben. There are many blessings in that cycle. Ebben a ciklusban nagyon sok áldás rejlik. And it is in this cycle that we get to bring those blessings through. És ebben a ciklusban hozhatjuk be az áldásainkat. So we are going to continue to work with the cycles of the moon and you. Folytatni fogjuk a Hold és Te sorozatunkban a Hold ciklusok energiáján. Y ya lo hicimos una parte y decidí hacerlo nuevamente porque he estado viendo los cambios en nuestra visión. If you choose, we meet together and we will work like this through new moon and full moon, and before you know it, December will be here. Követni fogjuk a teli hold és az új hold hullámait, és így jutunk el decemberig, ha ti is csatlakoztok. You have done very well today. Nagyon szépen dolgoztunk együtt ma. I am in awe of the energies that you are presenting and what we can co-create together. Mindannyian azt mutatjátok be, amit együtt valóságtot teremthetünk. And Oli, yes, speaking of the living money to create the new earth, that's what we're doing in that universal energy of money. Very good. És valóban Oli az élő pénz szimfóniájának szivárványát teremtjük. And I have found it very interesting because as we speak of money, people's beliefs and energies come up around it, and yet it is something for us to transform, even that to transform. És ahogy a pénz egyetemes energiájával is dolgozunk, a különböző rendszerek, emberek energiája is feljön, amivel lehet dolgozni és átalakítani. So I would ask you to choose to have healthy, balanced, loving relationships in all areas of your life. Úgyhogy válasszuk azt, hogy szeretetteljes kapcsolatok lehessenek az életetekben. We stand as individuals. Ebben a kós teli holdban egyénenként állunk. Each one of you, I'm going to ask you to have the courage to do something to express yourself that you may have hesitated about. Azt kérem, hogy mindannyian fejezzétek ki önmagatokat olyan bátorsággal, ahogyan eddig még nem sikerült. It could be just choosing to write your new thoughts and looking at them with great honesty. Akár csak azt, hogy legyen bátorságod a saját gondolataidat leírni, és nagyobb tisztáslátással rájuk nézni. Adj magadnak engedélyt, hogy jobban az legyél, aki vagy. Ezt is már sok éve mondom. On this day, you're born anew. Ezen a napon újjászületsz. The energy of the universe speaks to us through the cycles of the moon, the alignment of what's happening with the planet. Az univerzum beszél hozzánk a holdciklusokon keresztül, a bolygók együttállásán keresztül.
The energy of the universe speaks to us in many ways. Sokféle módon beszél hozzánk az univerzum energiája. So here you are, I continue to look at all these wonderful resonance of words that you have presented here that represent to you wholeness. Y aquí estoy mirando És most esta is azt resonancia de nézem, las ezt a palabras que han rezonanciát, presentado aquí, amivel que megjelentetek representa su itt totalidad. So look at teljességben. what you wrote here today. Miren lo que escribieron aquí hoy. Nézzétek And csak, later hogy on, miket write just a little bit about it, please. írtok. Később is Más adelante egyedül escriban un poquito írjatok de még And erről. see what comes out of you. Nézzétek meg, hogy mi Y bukkan vean qué elő es lo que surge belőletek. de ustedes. For this is an auspicious day to birth through new parts of yourself. Mert ez egy kedvező Porque nap, es un hogy día auspicioso para dar világra nacimiento a partes hozzatok nuevas de ustedes. új részeket Reach in magatokból. and find a bit more. It's there. Busca y encuentra un poquito Keressetek és más. találjatok ott több dolgot, hiszen And ott van. each time you do that, when you think you've reached this place where you're done, reach in, there's more. És mindig, amikor Cada azt vez gondolod, que hogy elértél alcances ese egy lugar helyet, donde és piensas nincs tovább, que ya de está mindig listo, van tovább. busca más. Keres porque hay más. tovább. So we stand by each other in that truth, Úgyhogy egymás Paramos mellett los állunk unos ebben az junto a los otros en igazságban, esa verdad, and we encourage one another. és y nos bátorítjuk alentamos egymást. los unos a los otros. Very, very nice. What an amazing session. Nagyon csodálatos Muy hangolás. bonito, qué sesión más sorprendente. And yes, Francesca, it is always that presence for us to know that we are in the right place at the right time. És valóban, Sí, esa Francesca, presencia de saber mindig que estamos en el lugar jó correcto, en el tudni, momento hogy a correcto. legjobb helyen, a Now, what legjobb we do with időben that vagyunk. reality, that is up to us. Ahora lo que hacemos con És esa hogy mit realidad, teszünk eso ezzel a depende de valósággal, nosotros. ez tőlünk függ. Truly is the dawning of a new time. You know that. Tudhatjátok, Verdaderamente hogy es az el új amanecer idők de un nuevo hajnalát tiempo, ustedes lo éljük. saben. Once again, let us touch each other Megint csak Una vez érintsük más, meg egymást, toquémonos los unos a los otros and let us affirm és y mondjuk afirmemos együtt in the energy of infinite love. a végtelen la szeretet energía del amor energiájában. infinito. I am alive. Élő Yo vagyok, estoy viva, I am electrical. elektromos vagyok, soy eléctrica, I am transformative. átalakító soy erejű vagyok. transformadora. In your heart, the energy of infinite love is present in every cell of my body. És kéz a szíven, Energía del a amor végtelen infinito está szeretet presente en cada energiája, célula de mi ott cuerpo, van testem minden Every layer of sejtjében, my DNA. lényesen en minden cada rétegében, capa de mi ADN, Every light fiber of my being. lényem minden fényhuzalában. en cada fibra de luz de mi ser. And together let us acknowledge each other. Thank you for being here today. És mondjuk ki egymás felé is, köszönjük, hogy Reconozcámonos los unos a köszönet, los hogy otros. itt voltál Gracias ma, por estar aquí hoy, For being so present. ilyen nagy por estar tan jelenlétben. presentes. Until the next time. A Hasta la legközelebbig. próxima. Thank you, Barbara. Köszönet, Thank you Barbara. always. Thank you, Gra. Graciela. And thank you, each one of you. És köszönet Gracias a cada uno de mindannyiatoknak. ustedes. Full moon blessings for all. Teli holdáldások mindannyiótok Bendiciones de luna számára. llena para todos.